Április 13-a hétfő. Nem mintha számolnám, de már 3,5 szemmel több száraztápot kaptam reggelire, mint általában szoktam. Az ösztöneim azt sugják, hogy ez a nap különleges lesz. Az ösztöneim csúnyán átvertek, ugyanis délután a gazdi úgy döntött, hogy ideje megkapnom az idei veszettségi oltásomat. Még csak esélyem sem volt megszökni, mert Kiba nővére az állatorvosom, és ott van a rendelője közvetlenül a házunk mellett. A szurival önmagában semmi bajom nem lenne, hiszen képzett ninja kutya vagyok. Hozzászoktam a fájdalomhoz. De az azt megelőző lázmérést azonban gyűlölöm. Ismét sárba tiporták a méltóságomat. A nap hátralevő részét duzzogva töltöttem az egyik sarokban. Hát csoda, hogy mindenki utálja a hétfőt. Április 14-e kedd. Kiba engesztelésképpen elvitt sétálni a faluba. Én a szokásos módon a gazdi fején utaztam, amit nagyon kedvelek, mert így legalább nem csak a lábakat látok az emberekből. Az első, akit megláttam, Naruto volt. A maga módján szeretnivaló kölyök, bár amióta a Chunin vizsgán olyan csúnyán elbánt velünk, egy kicsit neheztelek rá. Őt követte Sasuke, aki mindig olyan képet vág, mintha elvették volna a kedvenc csontját. Mögötte pedig az epres, vattacukorhajú lány, Sakura loholt. A sort Kakashi zárta, akinek beszélő ninja kutyái vannak, és ezért mindenki annyira csodálkozik. Nem értem, miért olyan nagy szám ez. Én naplót írok, ami legalább olyan nagy dolog, csak természetesen sohasem fogom megmutatni senkinek. Amellett meg például Leszi sem tudott beszélni, és mégis mekkora sztár volt. Útközben elhaladtunk a rámen étterem mellett. Az incsiklandó illatok hatására kicsit összenyálasztam Kiba fejét, de úgy tűnt, hogy nem vette észre. Este megtaláltam a sípolós gumicsontomat, amit körülbelül 2 hónapja vesztettem el. Nagy vidáman játszogattam vele egészen addig, amíg Kiba anyukája páros lábbal ki nem rúgott a házból, mert idegesítette a folytonos sípolás. Tevékenységemet Suttyomban a kertben folytattam tovább, de mivel annak a boszorkánynak igen jó a hallása, ezért kivágott egy kunai kést az ablakon, ami pontosan kettészelte a szegény gumicsontomat. Aztán elkezdett ordítozni a gazdimmal, hogy ha még egyszer hangot adó játékot mer venni nekem, akkor legközelebb a problémát a gyökerénél szünteti meg, azaz nálam. Nem csodálom, hogy Kiba apukája már 2 éve lelépett. Április 15-e szerda. A gyakorlópálya felé menet összefutottunk azzal az öreg nénivel, aki állandóan fölkap, és a ronda ráncos pofázmányát az én gyönyörű, szőrös pofikámhoz dörgöli, majd elmondja imáron 100-szorra, hogy jaj, Istenkém, nekem is pont ilyen aranyos kutyulim volt kislánykoromban. Utána még meg is rángatja az arcomat, és magához ölel olyan erővel, hogy kigúvad a szemem. Erősen gondolkodom rajta, hogy egyszer megharapom. Csak valahogy nincs gusztusom az aszalt szilva jellegű bőréhez. Azonban, ha egyszer megtudom, hogy hol lakik, tutira hagyok neki egy kis meglepit a pázsittyán. Edzés során Hinata szokásos módon rendkívül csendes volt, és akárhányszor megérezte Naruto jelenlétét 1 kilométeres körzeten belül, olyan piros lett az arca, mint az észőröm, amikor energiatablettát kapok. Shino pedig meglehetősen morcos volt ma. Valószínűleg azért, mert véletlenül belélegeztem az egyik bogarát, és csak a 20. tüsszentésre sikerült eltávolítanom az orromból, meglehetősen halott állapotban. Majdnem megfulladtam a kis nyomorultól, de ez persze Shinót abszolút nem érdekelte, és azt javasolta Kibának, hogy legközelebb dugaszolja be az orromat. Hát kikérem magamnak. Április 16-a csütörtök. Ma összetűzésbe keveredtem egy sündisznóval. Pontosabban csak ő tűzdelt össze engem az átkozott tüskéivel. Pedig én csak meg akartam nézni, hogy milyen alulról. Erre kaptam egy akupunktúrás kezelést. A traumát még estére sem hevertem ki, úgyhogy éjfél előtt 10 perccel muszáj volt kirohannom az udvarra őrjöngeni. Körbe-körbe szaladgáltam és ugattam, ahogy csak a torkomon kifért. Mindig ezt szoktam csinálni, ha földgyülemlik bennem a feszültség. A szomszéd pedig mindig átdob ilyenkor egy fél téglát, de ezúttal sem sikerült eltalálnia. Viszont már összegyűlt annyi téglánk, hogy Kiba tud nekem új kutyaházat építeni. Április 17-e péntek.
Miután Kimával megnéztük kedvenc sorozatunkat, a Rex felügyelőt a tévében, felderítő útra indultam a konyhába, és csoda történt velem. Megtaláltam a chipszek rejtek helyét, amit már olyan régóta kerestem. Vittem belőle a gazdinak is, mert én nem vagyok egy irigy kutya. Degesztre zabáltuk magunkat, aminek persze meglettek a következményei. Mindkettőnknek iszonyúan fájt a hasa, arról nem is beszélve, hogy Kiba anyukája mekkora patáliát csapott, amikor meglátott minket a földön fetrengve a sok üres chipszes zacskó között. Ha lehet, inkább nem írnám le a részleteket. Szeretném mihamarabb elfelejteni az akkor történteket. Április 18-a szombat. Ma találkoztam egy csini szuka kutyával. Megpróbáltam udvarolni neki, de elhajtott. Azt mondta, hogy ilyen séróval inkább ássam el magamat a hátsó kertben. Erre én pipa lettem, mert különösen érzékeny vagyok, ha a frizurámra tesznek megjegyzést. Végemben visszafeleseltem, hogy tekintve a gyönyörű rózsaszín masniát a feje búbján, csak ön után, kedves kisasszony. A hatás nem maradt el. Jól megharapta a fülemet és faképnél hagyott. Még mindig látszik a nyoma. Attól tartok, idén is aglegény maradok. Április 19-e vasárnap. Vasárnap. A pihenés napja. Persze egy ninja számára nem létezik ilyesmi. Küldetést kapunk, miszerint találjuk meg egy konohai nemes kisfiának az aranyhörcsögét. Miért nem tudott az a kölyök egy lovat vagy egy tehenet elveszíteni? Azt lényegesen könnyebb lett volna megtalálni. Egész álló nap azt a nyomorult hörcsögöt kerestük, de végül is a kiváló szaglásomnak köszönhetően sikerült rábukkannunk a kis dögre egy csatornában. Még most is tiszta büdi vagyok, pedig Kiba kétszer is megfürdetett. Szegény, megboldogult édesanyám mindig mondta, hogy legyek vakvezető kutya, mert azok jól keresnek és jobban megbecsülik őket a társadalomban. De nem, én mindenáron ninja kutya akartam lenni. Bár tulajdonképpen nem is bántam meg, hiszen akkor sosem találkoztam volna az én kiváló gazdimmal, kivéve persze, ha vak lett volna. Holnap korán kelünk, mert egy egész hetes küldetésre megyünk. A részleteket még nem tudjuk, de remélem nem lesz köze semmilyen rágcsálóhoz. Viszont, kedves naplóm, téged nem vihetlek magammal biztonsági okok miatt. Egy hét múlva majd újra írok beléd. Addig is őrizd meg a titkaimat, nehogy kitudódjanak.